Akkor most pedig Szántó T. Gábor következik, aki költőnek indult, író, a Szombat főszerkesztő, és őtőle is van nekem egy jó kis idézete, mint Tatár Györgytől volt, a zsidó szónak hosszú az árnyéka. Most pedig az a előadásának a témája, hogy miért rossz a zsidók hangulata. Miért rossz? A zsidók hangulata. De mondom, miért? Miért rossz? Rossz? Nem, várjál. Miért? Rossz. Azt gondolom, hogy sok tekintetben rossz a zsidók hangulata. Jó napot kívánok mindenkinek, de hogy legyen valami dialógus is, mielőtt én az előadásomban fognék 2 ponton reflektálnék az előttem szólókra. Elsőként Bodnár Dánielre, aki a Csóri-féle nappali holdat elemezte, illetve a nappali holdra adott reakciókat. Ugye ez 1990 szeptemberében jelent meg, ha minden igaz, és én 10 évre rá 2000-ben, ha minden igaz, szeptember 5-én az Élet és Irodalomban írtam egy esszét a Nappali hold fénye és árnyéka címmel, ami sajnos már csak fizetős módon elérhető, mert az Élet és Irodalom honlapjáért fizetni kell, ha valaki le akar hívni egy szöveget, de ez a szöveg ketté bontotta a Csóri írást, és az első állításban megengedőbb volt vele, ami arról szólt, hogy az élményközösség 1919-el, de különösképpen 1944-jel magyarság és zsidóság között bizonyos értelemben megszakadt, és a második állítását, ezt a bizonyos szabadelvű magyar zsidóság olyan ugródeszkát állíthatott az SZDSZ parlamentbe kerülésével, mint még nem állíthatott soha. Ez volt a második sarkos állítása, ezt magam is úgy éreztem, hogy ez a politikai antiszemitizmus kategóriába tartozik, de az első állításában én megengedő voltam, szemben azzal a közel 100 cikkel, megszólalással, ami a Csóri cikk után érkezett, döntően zsidó származású, baloldali, illetve liberális tollforgatóktól, akik nagyon keményen visszautasították Csóri állításait, és tulajdonképpen meg is szakadt a dialógus lehetősége, tehát nem lehetett egy érdemi párbeszédet folytatni akkor arról az egyébként provokatív írásról. Ez talán baj, és ezt akár érdemes 10 évvel, 20 évvel később is folytatni úgy, hogy szűkebb fókuszú eszmecseréket folytatni egy-egy témáról, ami zsidósággal kapcsolatos, vagy magyarság-zsidóság együttélésével. A második az pusztán egy anekdota lenne kapcsolódva Tatár György előadásának elején elmondott anekdotájához, ami így szól, hogy a brit turista Izraelt körbejárva a turistavezető, az idegenvezető vállára csap, és azt mondja neki, hogy micsoda nagy dolog, hogy ezt a Bibliát, ezt a csodálatos könyvet az önök kis nyelvére is lefordították. Na hát körülbelül így áll a világ bizonyos értelemben a zsidó kultúrához. De akkor az én előadásom, aminek az a címe, hogy miért rossz a zsidók hangulata, és megpróbálok erre választ találni. És rituálisan én is elnézést kérek, hogy leírtam a szöveget, mint hogy minden kolléga. A Talmudban olvasható egyik álláspont szerint a második jeruzsálemi szentély a belső viszályok, a színát hinám, az ok nélküli eszeveszett gyűlölködés miatt pusztult el. Tegyük hozzá, ez utólagos magyarázat, erkölcsi példázat, amit már a száműzetés idején kisebbségi léthelyzetben az akkori jelennek és a jövőnek is üzenve fogalmaztak meg a múltra reflektáló bölcsek, akik államiság hiányában a nép és hagyomány egységének minden körülmények közötti fenntartásában látták a megmaradás kulcsát. A szétszóratás körülményei között a zsidók mindig idegen főhatalom alatt éltek, és próbálták fenntartani hitüket, kultúrájukat. Kivételes körülményektől eltekintve sosem voltak egységesek, legfeljebb széles értelemben vett hagyományuk jelölte ki a modernitásig a közösség szellemi határait. Politikai viták, a törvényértelmezés körüli nézetkülönbségek és szociális feszültségek természetesen mindig jelen voltak az egyes közösségekben. A zsidók ma a multikulturális társadalmak idején történelmük során a legnagyobb szabadságot élvezik a diaszpórában. A vallás kevésbé szigorúan határozza meg a hétköznapi életet, de a modern zsidó identitás számos eleme összetartja a közösségbe tartozókat. A vészkorszak traumái Európában alapvetően meghatározzák legalább 2 nemzedék gondolkodásmódját, reflexeit. A hagyományláncolat a Közép-Európában az asszimilációval meglazult, és a nácizmus következtében majd a romokon taposó kommunista diktatúrával megszakadt. A veszteség hosszú árnyéka kihat a zsidó tudásra, mentalitásra, az intézmények minőségére,
de a maradék zsidóság szabadon gyakorolhatja vallását, tarthat kapcsolatot Izraellel vagy más országok zsidó közösségeivel, és ha akarja, kultúráját is gyarapíthatja. A vészkorszak és a diktatúra nyomán a hagyomány megszakadásával Magyarországon a közösségi önfenntartás tradíciója is odaveszett. Az adakozási hajlandóság elenyészően szerény. A kivérzett közösség maradéka megszokta az egyébként nélkülözhetetlen állami támogatást, és kiszolgáltatott az állami forrásoknak és az azt elosztóknak. A függő helyzet rontja az autonóm, plurális zsidó életesélyeit. Rontja a demokratikus kontroll esélyeit, mert a szervezetek tagsága saját finanszírozás hiány nem érzi kellőképpen magáénak a szervezeteket, és nem érzi kellőképpen feljogosítva magát a vezetők ellenőrzésére. A függés rontja továbbá a közösségi szolidaritást, hiszen az egyes személyek vagy közösségek egymás vetélytársai az állami források megszerzésében, és ez gyakorta politikai különalkukhoz vezet. Ám sem ez, sem a jelenkori, sem az ideológiai nézetkülönbségek, sem a vészkorszak emléke, sem a jelenkori antiszemitizmus nem szolgálhatnak kizárólagos magyarázattal arra a hangulatra, mely beárnyékolja a közösséget. Ma is érezni a helyzethez képest túlzott, racionális érveket nélkülöző rossz hangulatot, és a közösségen belüli ellenérzéseket is egymással szemben. Előadásom megkísérel a közismert okok mellett kevésbé ismert vagy hangsúlyozott szempontokat is felvetni, miért rossz a zsidók hangulata. Politikai és kulturális okok mellett identitás kérdésekről is ejtek szót. A vészkorszak traumájának emlékezete Magyarországon már a tragikus módon meghatározza a zsidó identitást. Sokak szemében ez és az antiszemitizmus elleni harc maga a zsidó identitás. Kínálkozik a párhuzam, sokak számára a trianoni veszteség emlékezete és a magyar ellenesség elleni harca magyar identitás. Ez az összehasonlítás, a traumákra épülő identitás, valamint a traumatizált közösségek kölcsönös empátia hiányának témája egy másik előadás tárgya kellene, hogy legyen. Annyit minden esetre szükségesnek tartok megjegyezni, hogy a 20. században súlyos veszteségeket elszenvedő, azonosság tudatában mélyen sebzett két közösség próbál az elmúlt 2 évtizedben új identitást találni itt a Kárpát-medencében. Gondolatmenetem ezúttal szűkebb fókusszal a zsidóság élményanyagára koncentrál. Küzdenünk kell a Magyarországon egyre nyíltabban, máskor leplezetten, de a mindennapok kultúrájába ivódva jelentkező antiszemitizmussal és az egyoldalú mércével mérő Izrael ellenességgel szemben. Ám egy küzdelem, melyet csak politikai irányzatokon átívelő erkölcsi koalícióval együtt vívhatunk meg hatékonyan, nem helyettesítheti a szerves zsidó identitást. Ez utóbbi a szolidaritás közösség mellett a vallásgyakorlaton, a zsidó hagyomány, filozófia, a zsidó nyelvek, a zsidó történelem, a zsidó irodalom, a zsidó társadalmi és szellemi lét megannyi aspektusának ismeretében gyökerezik, és utóbbiak birtokában akár szekuláris identitásként is működhet. Rossz hangulatot, esetleg némi lappangó lelkiismeret furdalást is okoz a zsidók között a zsidóságról való tudás hiánya. Ezt sokan esetenként lenézéssel, távolságtartással és agresszivitással kompenzálják e tudás birtokosaival szemben. A pozitív, tételes tudás és zsidó identitás hiánya, illetve a traumatizáltság azzal is járhat, hogy a zsidónként bennünket mindenképpen érintő antiszemitizmus elleni harc válik zsidó identitásunk elsődleges, némelyek esetében kizárólagos terepévé. És minthogy a biztonságérzet megteremtése és az identitás maradékainak őrzése, vagy az elveszett identitás visszaszerzése minden traumatizált és azonosság tudatában sebzett ember és közösség számára fontos, ez azzal is fenyeget, hogy sokan figyelik, és szinte várják az antiszemitizmus jeleit, hogy arra reagálva, esetenként túlreagálva a jelenséget, biztonságérzetüket megerősítsék, és azonosságtudatuk újjátermelődjön. Ez a fenyegetettség tudatból eredő szolidaritás közösség azonban nem termel értéket, és nem ad igazi örömöt sem, csupán fenntartja töredékes, áldozati önképre épülő identitást. Hangsúlyozom, az a tény, hogy egyesek a fenti okok miatt netán túlreagálják az antiszemitizmust, nem jelenti azt, hogy a napjainkban is tapasztalható tényleges zsidógyűlölet nem jelent veszélyt a zsidókra, és a helyenként modernizációs és demokratikus deficittel küzdő államra és társadalomra. A tényleges zsidóknak vajmi kevés köze van a róluk szóló beszédhez, az antiszemitizmushoz és az antiszemitizmussal való gyakran jogos, néha alaptalan megbélyegzéshez. Mert a zsidókhoz
illetve a zsidók által preferáltan vallott értékekhez való viszony instrumentalizálódott. Eszközzé, kóddá vált az elmúlt 2 évtizedben, elsősorban a történelempolitikai csaták során. Hadd említsek 2 példát. A modernizációs deficit, például a horthy-korszakban keresett jobboldali identitás, ha még annyira nem antiszemita is, bár néha úgy tűnik, hogy az, összefügghet az antiszemitizmus bizonyos mértékű elfogadásával, legitimációjával. Annyi bizonyos, hogy a szélsőjobboldal politikusaitól és sajtójától, a jobboldal egyes médiumaiig megjelenő antiszemitizmus és a horthy reneszánsz rongálja a zsidók életminőségét, a zsidók és a többségi társadalom együttélésének harmóniáját, ezen túlmenően Magyarország gazdasági és kulturális integrációs esélyeit és jó hírnevét a világban. A baloldaliak 1990 utáni új ideológiai útkeresésükben és a jobboldal elleni küzdelmükben sokszor a holokauszt emlékezetében, az antiszemitizmus elleni harcban találtak és találnak ma is tárgyat, illetve kapaszkodót. Ám a jogos kritikán túl a megszólalók néha túloznak, netán alaptalanul bírálnak, vagy mai, demokratikus deficittel kapcsolatos jogos hiányérzetüket összekeverik az antiszemitizmus elleni harccal, és az antiszemitizmus vádjával stigmatizálják ellenfeleiket. Ismétlem, nem becsülhetjük le a tényleges antiszemitizmus mértékét és veszélyét, és nevén kell neveznünk a vészkorszak utáni politikai antiszemitizmus különös érzéketlenségét és amoralitását. De szót kell ejtenünk arról a történelmi túlérzékenységről is, mely a nemzeti és keresztény jelszavakban láncreakciószerűen kirekesztést és antiszemitizmust vizionál, noha ez nem szükségszerűen jár együtt velük, igaz, látunk példát ennek ellenkezőjére is. A zsidók rossz hangulatának, tehát az antiszemitizmus az egyik, de csak az egyik oka. Ez azonban, illetve az antiszemitizmussal kapcsolatos társadalmi közöny fájdalmasan meggyengítheti a zsidók magyarság tudatának, illetve társadalmi szolidaritásának gyökereit. A modernitás számos olyan fejleményt hozott, mely a tradicionális társadalmi rendszerekben nem volt ismert. Például a nyílt nemzedéki konfliktust, ami természetes része mai életünknek. Jól látható a zsidó közösségben is, hogy a sokféle zsidó identitás mellett nem csak azonos ideológiai alapon álló személyek, csoportok teremtenek szövetséget. Sokszor korosztályos alapon is létrejönnek új törekvések, szolidaritásközösségek, eszmei, szervezeti határokon átívelő szimpátiák, együttműködések ortodoxok és neológok, szekulárisok és vallásosok között, miközben érezhető a nemzedékek közötti konfliktus is. Igaz, a zsidó közösségen belül soha nem válik nyíltá a nemzedéki ellentét, hiszen hagyománnyal ez alapvetően szemben áll, és a befelé forduló kisebbségi lét következtében a vallásos világon kívül a szekuláris zsidó közösségben szociokulturális mintaként is hat. A sokféle ideológiai nemzedéki törésvonal, rokon és ellenszem és az államhatalomhoz való eltérő viszony következtében az antiszemitizmus jelensége sem tud igazi belső összhangot teremteni a zsidó közösségben. Bármennyire nehéz is kimondani, az atomizálódott közössége pillanatban a zsidó gyűlölettel szembeni hatékony közös fellépésre is képtelen. Ebben a kérdésben sincs átfogó közösségi stratégia, csak dialógus és akciókezdemények. Ez a kérdés is azon kérdések közé tartozik, amelyben inkább vetélkedés, pozíciókeresés zajlik, mintsem valódi együttműködés. Álláspontom szerint nem csak az antiszemitizmus okozza a zsidók rossz hangulatát. Az értékközpontú belső dialóguson és érdekegyeztetésen alapuló legitim képviselet hiánya is rossz hangulatot okoz. A korábban egypólusú zsidó érdekképviselet, mely lojalitásért cserébe nyújtott anyagi támogatást, és ezzel az oszd meg és uralkodj elvét képviselte, deformálta és demoralizálta a zsidó civil szervezeteket. A mazsihisz politikai tevékenységének ezt az elemét is sok bírálat érte, akár csak működésének más aspektusait. A régi képviseleti monopólium megszűnőben, a Habad-Emich színre lépésével egy másik erőpólus jött létre, de új, szélesebb alapokon nyugvó együttműködés és képviselet hiányában a zsidó társadalom eddig nem aktivizált tömegeit még senki nem tudta maga mögé állítani, sem jelentősen jobb hangulatot teremteni. Rossz hangulatot okoz a régi zsidó intézményrendszer kontraszelektált vezetésének kiüresedett szellemisége. Rossz hangulatot okoznak a mazsihisz, BZH körül elkövetett bűncselekmények és bűncselekménygyanús ügyek, melyekben nem derül ki az igazság, és nem vonják felelősségre az esetleges bűnelkövetőket. Rossz hangulatot okoz azonban az is, ha
ha az állam részéről érzékeli a zsidó közösség az oszd meg és uralkodj törekvését. Rossz hangulatot okoz a már említett anyagi kiszolgáltatottság az államnak, az önfinanszírozás majdnem teljes hiánya is. Lehetséges azonban, hogy van még további rejtettebb, de nem kevésbé meghatározó oka a rossz hangulatnak. Egykor a minuciózus vallásjogi viták okoztak éles viszályokat a rabbinikus irányzatok között, mely a nagyobb közösségekben ma is észlelhető jelenség. Társadalomtudósok szerint a vallási viták sokszor anyagi érdekcsatákat is jeleztek. Anyagi érdekcsaták ma is vannak, és nem is kell feltétlenül hozzájuk vallási argumentáció. Felmérések szerint az ország zsidóságának több mint a fele vegyes házasságban él, és a szervezetek együttesen is csupán a zsidóság mintegy 10%-át képesek megszólítani, ha nagyvonalúan számolunk. A szervezetek között erős a versenyszellem, igen csekély az együttműködésre való hajlandóság, és mindenki mód felett aggódik szuverenitásáért, anyagi forrásaiért, melyek döntő részben állami és külföldi csatornákból érkeznek. Magántámogatásból, mely igazi társadalmi beágyazottságot és szuverenitást jelentene, alig csordogál némi pénz. Az állandó perlekedés és visszály nyilvánvalóan egy kisebbség folytott, és minden nyitottsága ellenére magába forduló és frusztrált világának lenyomata. Mivel a zsidók kollektív akarata, kisebbségi helyzetük következtében Kafka naplójának szavaival a külső életben szétforgácsolódó, és a kollektívum képtelen szuverén módon megtestesülni a léthelyzetben, identitása nem teljesedhet ki. Másokkal szembeni elkülönböződését a vallási szokások meglazulásával a zsidóság nem tudja kifejezni, és igazán nem nyilvánulhat meg egységesen és határozottan a többséggel szemben akkor sem, ha sérelem éri, ezért a harag, az indulat sokszor befelé fordul, és sokszor nevetséges helyettes tárgyakon vesz elégtételt. A belső viták indulatossága néha azért ilyen heves, mert a fenyegetettséget, esetleg annak vélelme miatti feszültséget, másrészt a teljesebb identitás megtestesülésével kapcsolatos hiányérzet frusztrációját a közösség saját maga ellen fordítja. Hasonlóképpen frusztrációval jár, hogy a kisebbségi léthelyzetben megteremtett kulturális produktum nem tudja igazán kivívni a méltó elismerést. Sem valódi szakmai, sem széles közönségsiker nem éli el az esetek nagy részében, mert a többségi ízlés, ideológiai igény, a többségi tapasztalat, világlátás és esztétikai ízlés visszatükrözését várja a kultúrától, a kisebbségi helyzet és érzékenység pedig sok esetben más perspektívát képez. A kisebbségi kultúra vagy engedményeket tesz a többségi, nemzeti vagy tömegkultúrának, és onnan szerez közönséget, elismerést, vagy a külső siker hiány ellenére hű marad önmagához, ám akkor az elismerésért folytatott küzdelem áthelyeződik a kisebbségi közösségen belülre, és így sokszor kielégítetlen marad és destruktívvá válik. Némely esetben fontosabb lesz a másik hátrányára történő előnyszerzés, mint a tényleges alkotás, mely lehetne akár közös alkotás is. Miután nincs valódi piac, nincs szignifikáns és mérhető eredmény sem, az előnyszerzés egymással szembeni erőszakos versennyé torzul. Kicsi az esélye a kollektív örömnek, sikerélménynek, mely a többségi társadalom számára külföldi kulturális elismeréseknél megadathat a nemzet egészét képviselő művész révén, kivéve persze annak művét a kisebbségi kultúra körébe tartozónak véli, a gyakorta maga is kisebbségi komplexusokkal küzdő többség kirekesztő része. Megkockáztatom, a zsidó alkotó műve maga se nagyon tudja megfogalmazni az autonóm kollektív léttel kapcsolatos hiányérzetet és indulatot, alkalmazkodnia kell, vagy az erőfölénnyel szemben alkalmazkodik a külvilág bizonyos értelemben esztétikai, bizonyos értelemben politikai elvárásaihoz, vagy ha nem így tesz, műve gettókultúrává válik és perifériára kerülhet. A zsidó Európában a vészkorszak óta jelképpé vált, az áldozat univerzális jelképévé, és emi voltában megbecsült kötőanyaga a transznacionális identitásnak. Jelkép, ám ha zsidóként kollektív népi létét folytatja, saját etnokulturális hagyományait, vallási szokásait gyakorolja, noha beolvadhatna, olykor értetlenül, távolról szemlélt csodabogár. Az emigráns kultúrára épülő és Európánál vallásosabb Egyesült Államokban, ahol a zsidó lét nem jelent egyet a puszta áldozati léttel, és nem csak jelképként tekintettek rá, hanem kézzelfogható valóság maradt, a kultúrában ennek ellenére mégis képes volt szimbolikusan megtestesíteni a másik, a kisebbségi, a bevándorló karakterét, és mások is ráismerhettek benne saját történetükre.
E demokratikus polgári társadalom, melynek nagy része maga is bevándorlók leszármazottjaként tekintett önmagára, így a kettős identitás vele együtt kultúrája is természetesebb, a 20. század második felében nyitottabbnak és kulturálisan kevésbé hierarchikusabbnak bizonyult, mint Európa egyházi, arisztokratikus, akadémikus, nemzeti eredetű kultúrája. Európa posztmodern transznacionalizmusa és univerzalizmusa kissé távolságtartóan szemléli a zsidót, mint zsidót. Hasonlóan, mint tette a modern nemzetállamok Európája, és még korábban a kereszténység Európája. A nagy különbség a múlthoz képest, hogy Európában ma nincs jogi diszkrimináció, és nincs a zsidók életét az államok részéről fenyegető veszély, legfeljebb az iszlám fundamentalizmusé, mely azonban az euróatlanti világ minden szabad polgárát fenyegeti, akárcsak Izrael létét. Erre szeptember 11-én különösen fontos emlékeznünk. Ám a liberté, egalité, fraternité forradalmi jelszava után fellépő francia Clermont-Ferrand maximája, a zsidónak, mint egyénnek mindent, a zsidóságnak, mint közösségnek semmit, Európában messze visszhangzik. Csak a beolvadó, igazodó zsidó volt az igazán jó zsidó a kereszténység, a nemzetállam számára, és az európai kultúrában ma sincs másképp, csak új modellhez, az univerzalista narratívához kell igazodni. Közép-európai tapasztalat, hogy a tudatos, modern zsidó kulturális lét a konzervatív és a liberális kultúreszménytől is kissé idegen. Az identitásőrzés mellett kihangosítva a két nagy ideológiai áramlat szüntelen egyoldalúságát, az embert folyton kísértő kettősségeket, bizonytalanságokat és ellentmondásokat, a hiányérzetet és az árnyalatok igényét testesíti meg, ezért reked kívül a nagy ideológiai táborokon. Félő, hogy csak a zsidóságát a múlt részeként kezelő vagy ironikus perspektívába helyező, más identitásokat is egyenrangúan magáénak valló zsidó az igazán jó zsidó a posztmodern Európa kultúrája számára. Ha nem így tesz, és a vallás, az etnikai öntudat, netán a modern Izrael is hangsúlyos része öntudatának és kultúrájának, vagy az identitásvesztés ábrázolásában ezek az értékek pozitívan tételeződnek, könnyen ismét perifériára, kulturális gettófal mögé szorulhat. E gettólét a töredezett identitású közösségben azonban frusztrációt okoz, a frusztráció pedig a kisebbségi közösségben és kultúrában reked. A közösségen belüli ellenszenveinknek, rossz hangulatunknak, a korábban említettek mellett minden vélt vagy valós fenyegetettségen, ideológiai nézetkülönbségen, minden versengésen és érdekcsatán túl álláspontom szerint ez a frusztráció az egyik legfontosabb oka. Köszönöm szépen!